Sziasztok! Üdvözlök titeket egy újabb videóban. Én vagyok Clash with Geobertold, és hát ugye elindult a CV. Nézzük is meg az előző CV-t, mert tegnap rosszul léptem, és teljesen bedagadt a lábam. Menjünk. És nem tudtam felrakni új videót. A CV-k. Jó. Oké, és akkor nézzük is meg tegnapit. Bitmap. Jó. Na hát akkor én támadtam az elsőt, 82%-ra. Ugyanúgy Golem, Volki, meg Wizarddal. Hát ezt is kicsit elcsesztem, mert a golemeket hagytam szétszórodni, tehát hogy csak ott ütötték a falat. Minden nézzük. Na. És elkezdtem golem. Hát nem hoztam falrobbantós embert, és ezért gondolom tartott a golemeknek a fal beütése, és akkor elmentek ugye szélre, valakiket ledobáltam, valakiknak mindjárt adok nekik egy healspellt, jött a healspell, gyorsító, wizardokat együtt. Ugye wizardoknál tudjuk, hogy a gyorsítóval hát hihetetlen erősek, az, hogy folyamatosan szétszednek mindent. Hát a valakik is elmentek szélre, valakik mindjárt meghalnak. Aztán a wizardoknak egy bomba azt szétszed őket, egy giant bomb. És a íjászok meg a wizardok ugye eltisztítottak folyamatosan. És már ugye a végén nincs ki jöhet, ugye király nem ütötte be a falat, és már nem volt Wizardon se, meg király nem se. És 71-63-ra nyertünk. Nézzük a következőt. Ezt az osztatásom támadta, a K2. Hát ezt nézzük meg. Ugye ez Sari, meg hát Wizard. Ezt nem tudom, hogy gondolta. Nem tudja, gondolom, a Wizardokat használta tisztítónak. Sarikat egy helyre ledobtam. Érdekes, érdekes. És mondom, Wizardokra mindjárt egy healspellt, azok elég haldokolnak, és hát ez az ott van. Sarik ugye elmentek oldalra, 3 Sari meg 3 középre. Gondolom, hogy leszedi a TH-t, vagy nem tudom mi, azt még nem láttam ezt a támadást. Wizardról szedik oldalát, és itt a Sarik pedig el vannak. El vannak magukkal. És írjátok meg kommentnek, hogy mit akartok tudni, hát az, hogy miről tegyek fel videót, hogy lehet könnyen szintet lépni, hogy lehet könnyen felhúzni a TH-t, hogy lehet könnyen, mit tudom én, kimaxolni a bázist, vagy bármiről. Én is most azon vagyok, hogy maxoljam a bázist. Na, meg lesz gondolom a TH, és hát ennyi volt ez a támadás. Jó. Szép volt Kristóf, vagy K2. Hoppá. Legendary, az általában a Sarikkal támad. Nézzük meg. 3 Sarikkal, ez mondjuk ez már jobb ember, jobb tárban tud támadni. Még egy áramot rádob, és gondolom egy földrengés, és kirezzon. Jó. Gondolom itt szélen elkezd indítani. Igen, itt vannak a Sarik. Rádob egy gyorsítót, és már pusztítja is. Most. És szépen lealatta az egész bázist. Szép volt Legendary. De csak egy tapsot megérdemel. Ez. Oké. És volt
egy Léni nevű, ez nem tudom, most jött ez a reklámba. Itt van Léni, 78%-kal lerombolta. Ezen nem tudom, mit lehetett, ezen lehetett rögni. 34 Hog Riderre támadott. Érdekes. 3 hírspellel. Megnézte, hogy hol vannak a Giant Bombok. Egyre dobálta, gondolom, minden hírspell mindjárt eléjük. Ott is van az egyik hírspell, másik, itt nem szélen lesz, ez az. Itt belefutott egy Giant Bomba, és ugye nem volt már hírspellel. Nézzük is meg. Mindjárt itt vagyunk. És most. És hihetetlen gyorsan leszett ugye a Archer Tower ugye a hogokat, és így már kevesebb volt, és mindjárt belefut azt hiszem még valamibe, egy ilyen, igen, egy kilövőbe. Azt mondom, 3 hográjdot elveszít, és nézzétek meg, hogy mennyi élete maradt a TH-nak, mindjárt eljut odáig, belegyorsítok, szépen itt arra aprította. Egy elment ugye a TH-ra, azt elkezdte ütni, több az a kollektorokat szétszette, a tárolókat, és most nézzétek meg, egy ütésnyi maradt, ez beszarás. Nem vagy, egy csillag, 78, erős 78%, szép tömedes volt. Na hát ennyi lett volna már a videó, következő CV az 21 és 40 perc múlva kezdődik, arról egyből fogok videót feltenni, úgyhogy várlak titeket a következő videóba. Sziasztok, és jó bulizást!